Sziasztok, én Csaba vagyok, és itt van velem Gyár. Sziasztok! És ez egy eventezős videó lenne, amiben olyan 5 eventet fogok csinálni, és spliffel kezdünk, remélem, hát de jó, majdnem belakadt a pókhálóba. Gyerekek, nekem pedig meg lett örök zsírkirály rang. Hát Gyárnak meg lett az örök zsírkirály, és leírom. Nézzétek, itt van az. Igen, ott van a csat, és a csatia lent lesz a leírásban. Töhö. Ugye? És megvan mindjárt 10 feliratkozó, majd csak egy feliratkozó kell. Én feliratkoztam. Fel. Aha, 3. THX. Alit majdnem lecsaptam. Én meg lecsaptam ezt a Sprexet. MC Bandit majdnem lecsaptam. Oh, majdnem lecsaptam. Sorry. Kicsit halkabbra vedd már a hangszórat, mert Már is. nagyon visszahallom magamat. Így jó lesz. Ha így már jobb. Na és akkor remélkezzünk benne. Nem. Igaz. MC Bandit akarom én lecsapni. Megyek, helpelek, azt én... Pro PvP Dani leesett. Kell a 2-es szumó, nagyon. Ne! Amúgy amikor ne ugorjál át a pókháló, mert belebágolsz. Tudom, buggol. Igen, amikor ugrálsz át a pókhálónál, akkor egy kicsit bebágol. Ezt úgy próbálom amúgy nektek felvenni, hogy nem mindig az elején kiesek. És megpróbálok egyet-kettőt. MC Bandit majdnem lecsaptam. Ebben nyerni. Ugye tegnap szereztem úgy 10-15 win volt, de hát ez most... Nekem jól elcsípem a fonat, hogy 20 win van naponta. Igen, 15 biztos, hogy volt, mert 1300-at nyertem tegnap. Aha, az volt. Már csak prefixre is beköszönőre gyűjtök én éppen. Görökem 3 majd, nem? Hát azt majd később. Úgyhogy meg lesz úgy minden, nem? Ja. És már ugye nem kell sem. Meg amikor majd lesz kedvem hozzá. Itt lecsaptam. GG. Na go MC Bandére. Heteket is le akarom, de nem bírom. Itt van. Ja, Mr. Pro PV, majdnem lecsaptam. De véletlen volt ugye, mert ívelek vele. Nagyon akar engem az XX klikker, te gyerek? Nem vagyok valami jóba vele. De XX engem szed! Gyár, GG, leütöttél egy gyereket. Glambos, nem? Töhö. Glambos. Leesett az Atix. Kicsoda. Atix vagy ki. Kebe, nagyon ki akar Kebedidi szedni. Vagy azt nem kell. Én MC Bandit akarnám. Én is azt, meg a XX klikker, meg az Arit is. Jó volna. Lecsaptam valakit. Valaki prefixeset. Az nem Arizona. Azt szerintem Mr. Pro PvP. Oké. Mr. Pro PvP, Mr. Hát az véletlen volt. Tímálsz vele amúgy? Aha. Anyád teamok. Segíts! Helpelj! Nem kell. Kiugrottam Kebedidi szorításából. Meg izzi. Majdnem lecsaptam Arizont. Korsa az nagyon ki akar. Én is. Majdnem lecsaptuk. Jaja. A möcöben, de engem is szed. Meg mondom téged. Én amúgy márkal tímelek, csak úgy szólok. Engem nagyon szednek. Vagyis hát nem is az, hogy nagyon, mert... Hát engem úgy két oldalról, érted? Bekempeltem. Bekempeltem én is. Szervusz. Ákossal tímelsz mesterrel? Aha. Töltés, kív. Tíma, kív. De furcsa. Ja, hogy nem azt írod, hogy izé. Kecske Nem. Várjál, hús, hulla. Majd küldenél majd Dolcsit, mert nem jött. Ja, küldök. Devi után. Vagy hogyha nem tudsz izé már nagyjal írni, vagy izével írni, oké? De nem, majd Devi után például. Okay. Majdnem lecsaptam őket. Hozd meg valami. Jaj! Sokban vagyunk. Lecsaptam Arizont! GG. Kos az. MC Bandének is annyi. De ne is, Mark hátba szedett! Ne. Ő leszedett Arizon?
Nem, engem hátba csaptak, de én meg Arizont lecsaptam. Ja, és írt, hogy ez gyár. X. Ezt nyerni fog. Nem nyeri meg már. Jaj, ezt nem, ez egy koponya nyeri. Lehet. Nem én voltam. Koponyára gondoltam. Ben... Ez gyár, Csira 9-es top 1. Na, küldöd PLS. Várjál, írok valamit Arizon. Te mennyi? 2. Hallod, találtam itt egy rohadt nagyon lehetetlen jumpot. Gyere a FTC-be. Pervert FTC klán. Ez ugye az én klánom, hogyha feljöttök, akkor... Ja, de küldhetnél már Dolcsit. Hol a lehetetlen jump? Gyere. Igen, hol? Itt én ezt nem bírom megugrani, ezt meg ezt. Melyik hol vagy? Itt. Innentől odáig nem lehet. Kiított egy üveget. Én így jöttem föl. Kiított egy üveget. Így jöttem föl. Jaj. Csinálsz? Azután akarsz engedni nekem egy hétvégét? Nem? Hogy jöjjön? Na küldenél Dolcsit? Na itt vagyok. De nem küldesz akkor? Ne, küldök, csak még ezt ugye megcsinálom. Na, jár. Tessék. Küldtem. Töhög. Join. Na és Sumo. ez a sumo, az király. De nem már most team up volt velem Arizon. Nem baj. Mindjárt 2-es. Várj, mennyi? Hány coinsom van? Jobb felső. Pillanat. 3229 coin. 518. Ebben a videóban Mondjuk, szerint én itt vagyok Pro PvP Danival, Zlatannal és Galambos MC-vel. oké, bejoinoltam. Kínai. Oké, akkor most. Ide jövök. Annyira belagoltam, te gyere. Azzal az Itzkillerrel azt hiszem nincs team. Az Itzkillert azt lecsaptam már vagy kétszer, nem most. Melyikkel vagy itt teambe? Hát próbálj. Vagy melyikkel nem vagy? Danikával vagyok, vagy csak. Zlati? Nem, Galambosra is. Zlati. Team. Neki 3-as. Lecsaptam. Le fogod csapni. Hát ha nem éri vissza, ki vagy. Jön Arizon! Hát az a baj, hogy nem tudja, hogy ki vagyok, és... Hát Menekülj Arizontól. Hát így, Mert jön! Lecsapod. ha lecsap, akkor lecsap, ennyi. Nem tud érni. Én lakba rámegyek. Ugye ide jön. Nem jött ide. Fél tőlem. Ne, bebaggoltam, lecsap. Jó, ott vannak a bahusik. Oké, Zlati itt van. Bahussal volt tímelek. Ugye ez no name jön. Krumpli, ez nem no name. Oh! GG! Az igen, Galambos lecsapta, de ő is leesett. Zlatikával itt vagyok. Jaj, gyere az MC. Ráugrotál? Lecsaptam! Gyere vissza, Láttad mekkorát repítettem MC-ben? Mert ugrott fel, de úgy... Egyessel hátba. Repítettem. Itt van. Lecsaptam MC-ben. Oké, Bahusék itt van. Mesterrel. Vigyázz mögötted, klikker. Nem, koponya van itt. Ilyen értelmesebb. Igen. De hát hülye akkor is, mert tudod kérlek szépen, hogy mikor ez a valaki... Majdnem lecsaptak. Úgy dörögvészt, Ja. két hétig használja, és ő fizeti végig. Koponya meg engem csap. Na jó, 3v1. Koponya, XX, meg még ott volt egy gyerek. Csináltam. Akkor nézzük gyárbarátunkat. Ja igen, meg Mr. Pro PvP Mr. Vigyázz! Csap le! Esélyem sincs. Nem baj. De- Nézzük meg, hogy ki. Átba. Plusz lagba. Istenem. De lágba plusz lagba. Hát. Nem baj, akkor felkerül az állványos videókat, linkre, Google, Csati. Bós Gyula szép tisztán lesétál. Gratulálok. Hallod, MC-ben én most komolyan mekkorát repítettem? Egyessel. Kemény volt. Írom ki, hogy vidi van. Kebedidi VS XX Clicker, és a nyertes XX Clicker.
azt gondoltuk. XX Csaba, XX. Na, meg is van. Kérdeljük a csatit. No. Én szerintem még egy-két eventet felveszek, mert... Gyere per FTC. Oké, leavéz akkor. Itt vagyok, leave. Jó, és ő keres meg. Itt vagy. Jó, akkor pillanat, mutatok neked valamit. Hol elvitássál itt, te gyerek? Azt akartam mutatni, figyeld. Változtat az egész alját. Az én voltam. Földet el tudod adni 20 dollárért. Tényleg? Aha, 20 dollárért egyszer 64-et. Jó, van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-szer 64-em. 140 dolcs. Na azért még szedek. Jó, már még egy van, még egy stack. Még egyet szedek. Köszönöm, Már öcsém. visszaestem. 45, Maradhatsz. 51. Jó, meg vagyunk. Visszaraktam. Fiat, igen. Hol van itt? Hol lehet eladni? Ezért csinál, Ő nagymama. ott hátul. Ráp. Nagymama, hogy ott van. Muti meg. Hát mamadról táncolt, mama, mert nem van mama. Ő mindjárt Aha, ez lesz az. Talányosan csinálja ki. és lerakta az egészet. Király. Nem, nincs meg. Itt csak olyan földeset lehet eladni. Itt Ilyen csinált. földeset. Minek fű van a Az tetején. mögött lesz. Ja, megvan. És akkor amúgy mindjárt jön a következő event, csak hát kicsit várni kell még vele, Adod mert ugye Flaps-el veszem, Per... amit előbb írtam. Tudom, hogy jó vagy, hogy fiúk kell, mert fiatal csajról beszélünk. Én téglából csinálok embert, szóval egy kezű embert. Tedd azt. Nem felépítek teljesen a oldalai magasra, Fel a tölgyből, per kit, leírom, hogy émántot, gyémánt, és kell belőle a balta, ugye? A virág jó keres, ja, mondom, jó keres kintről. Mit csinál a virág? Nem tudom, tanul meg valamit? Nem tudom. Szedek még egy pár blokkot, vagy földet, mint ha nem lenne pénze. Hát jön. Csak csinál valamit. Már mennyi van? Szakli titán lett. Szokli titán lettik. Apja kit volt, 50 000. Katika kit volt. Ki akkor most fel, heal, mindenki. Peró. Ezt hogy csináltad perheol? Perheal csillag. Jó És akkor keres. jövünk is vissza a következő videóval, videó eventtel, Folytat, hogy menni hát ha azt már tudjuk nyerni. És ez itt nem megugorhatatlan, mert Én adtam meg neked. ez sem megugorhatatlan. De, Csak logic kell hozzá, logic. Kereső. Feljössz, azt onnan átugorsz, oké. Gyere, kereső lesz. Bent vagyok. Egyet jobbra, és egyet hátra. Nem, jobbra 3-at. Egyet vissza. Meg Persze, nem. attól függ, lehet, hogy ezt fel se teszem, de csak lehet. Majd megnyilvánban. Szerintem lehet, hogy felteszem. Attól függ, hogyha most azért nem tenném fel, mert nagyon rosszul csináltuk, ugye? Érted, hogy mindig kiestünk, meg nem voltak akadályok, és inkább akadály legyen a tartalom. Viszont nincs ez. Jönnek a... Meg mondjuk ízés jó amúgy. Ezt nem találom már meg. Jövétel, úgy van. Á, engem nagyon leásnak. Jöjjek jövétel. Lehet, hogy én voltam, sorry. Akkor engem nagyon leástak. Ha itt nem találja meg senki, én besírok. Megyünk, jövünk. Na, akkor tudjátok, onolom a hacket. Ész. Ha megtalálod, akkor tényleg gondoltam. Figyeljétek, akkor bekapcsoljuk és nyertünk. A Bence. Ó, bennem volt. De Istenem. X egy kicsit laggolok, de... Na, remélem, hogy akadály. Tudod ezt a taktikát, ahogy az enyém itt van? Az Spliff, jó. Szerintem lehet, hogy nem lesz fent, hogyha ezt megnyerjük, akkor lesz csak. Nézzél meg. Hm. Én
pénz. Vagy te, vagy én. Ja, vagy közel leszünk a dobogóhoz. Ja, top 3, top 5 minimum. Igen, mert hát azért nem lenne úgy jó, hogy benne vagyunk a top 10-ből, azt kiesünk, akkor szumóba is nincs értelme, hogyha nem érünk. Ja. Meg úgyis már sokkal Szóval megvágni, amit így tudsz olyan mondani, mivel 10 percnél tovább is tudom venni, és nem kerül pénzbe, és érted? Action. Tudok is vele vágni. Azt elén se tudok, de nézel róla a videót aztán. Ez annyira elromlott, hogy... Hát akkor bonus bandicam-mel tudok, már 10 perccel többet. Meg kell venni. De Ja, horribilis össze. igen, 5000 vagy mennyi. Jézus. Kezdjük is, vagy 3000, én nem tudom. Első az ásásomba. Pizza Spliffen tegnap úgy estem ki, hogy laggoltam, és ugye egész sárgát kiszedték. Ma addig nyertél? Addig fasz a út Ma volt. még nem nyertem, de amúgy... Egy se. Hát ott volt a nagy ára, Hát, Bencinek milyen gyorsan itt az ollója. Neki 3-as. Ő a 77, aztán neki 4-es, amúgy 77-en. Ja, de miért nem azzal jött fel? Lehet bannolva van, vagy Mert tegnap is fent volt. akkor 4 óra banna. Este 10-kor kibannoltak 4 óra hosszára, mert ugye sokszor kidobott, és így ezért. Már többen vagyunk fent, ezért nyerhetek point. Bakker, majdnem lecsaptam Bencét, de jött a hetek is megmenti. Leraktam egy blokkra a Bencét úgy, hogy ütötte a blokkot, és nem izé volt. Nem afkolt. Nem, ez sajnos ez Igen. Ezután veszünk egy esvés videót? Hogy te annyira nem akarsz oda menni? Én nem szeretem. Ültették világban. Inkább BV. De BV-ről meg én nem annyira. Max, hogyha klónbed vagy ilyenek, akkor veszek. Ja. Oké, mert ilyen csatahajó. De nekem bocs, de nekem még meg kéne enni ennek a 2-es szumónak legalább. 500 coins a semmi, hallod? De hogyha véletlenül mondjuk egyet mennénk, tudod, hogy egy videót azért kéne arról is. Most ma töltöm. Bocs, meg kell tényleg lenni. Hát akkor minimum nekem 300 coins, 3400-nak meg kéne még lennie ma. Értem. Én nekem egy nap alatt szereztem én 500-at, vagy 800-at, és ugye megvettem. Nekem amikor nagyon ment valamiért az eventezés, az nemrég volt, 2-3 napja körülbelül. 2K-kat nyertem, és B-t vagy izét? B-t, és 1K coint. Ki flúdolja teli a csetet izével? Joló munka. És neked fizet ki, mint az anyu. Lehet, hogy hívok part izébe. Kit akarsz behívni? Hát a Jolót. Nehogy behívd. Mert nem vagy bele békébe. Nem. Menj már klumpli. Meg kéne majd menni. Igen, na, oké, bent vagyunk. Akkor márkékat ott kéne szedni. Ejjjjjjjjj, YouTube Mr. Probable Mr. majdnem kisedett engemet. Mr.nek hány feliratkozója van? Zaki meg nem akarta engem ütni, Dick pedig nem is tímelek vele. Hát biztos letímeltünk. Bencének nagyon szed az ollója. Ezt tudom. Jaj, hetek az egy kis inger. Iron Man úgy teamofolt velem, hogy én nem is tudtam, hogy tímeltünk. Hát én meg tímeltem vele, és 2-szer is lecsapott szumón. Nem, meg egyszer lecsapott Spliffen, és teamoff voltam vele, és utána teamoff volt velem. Érted? Mikor már nem tímeltünk. Dick. Ezért azt mondom. Akkos batya, nehogy lecsapja már. Iron Man, nincs meg. Jaj, Orto XPVP. Jaj, Zlati, menj már a pincsbe. Eddig nagyon jól toljuk. Nagyon, csak mindjárt kiesünk, tudod, mert annyian vagyunk fent. Az a picsi ide. A gyerek az... Gyere Zlati, gyere és segíts csökken be. Jaj, amúgy én szedem a blokkokat. Jövök. Na, leszedhetem. Jó, elment. Vigyázz, mister. Menj már, mister. Vigyázz, engem leszedjél már le. Jöhetek vissza, ne csapd le, ne csapd. Oké, ezt lecsapom. Meg engem Gyere, leszedjél le. Oké, azt is csap le. Ez az GG Camp. Jó, GG Camp. És top 8 baszki. Csapjátok le ott egymást. Töltés.
Kív, gyár. Hát a rajzolás is szerintem a piros kartosz. Jaj, rosszul tettem izét. Talán. Föld, és kivéve gyár. Nagyoknak, Timinek is, meg öccsenek is csirke mellett kell Föld, csinálni. no. Le- Ne, majdnem. Caklit lecsapta, 11. Baszki. 11 meg nagyon engem akar. Nem az. Top 5 hallod, ez nagyon jó. Felteszem. XT. Oké, ezt fölteheted, ne top 5, legalább valami izgalmas is Ne, van. benyomtam az ebetűt. Ne. Kebe, megy, és kebe kiszedett. Én még bent vagyok. Akkor nézzük gyárt, hogy milyen kemény. Hát szerintem ezt nem teszem fel. És nem azért, de egyikünk sem. Még azért. Szerintem ezt te nem nyerted. Mi nyertem? Nyertem. Megnyerted, gratul. Szép szerint be fog nem F2-zik. Hihi. GG. Szólsz az anyának, hogy megy oldalba, érted? Vettek a mamával. Haló, lag van. Halló, tényleg az van. És csak kidob, és nem nyerted meg, az azért kemény lenne. Ez az! GG. De az baj, hogyha én ezt nem teszem fel, vagy hogy tegyem fel. De tedd föl. Oké, akkor sziasztok. Én Dikta voltam, vagy Csaba voltam, és itt volt velem Gyár. Sziasztok.